Most itt a víz alatti viselkedéssel fogok foglalkozni, Scoob móddal. Van itt egy tó, van egy természetes gát és egy mesterséges gát hozzá, át kellene jutnom a túloldalra. Nem tudok csak a tavon keresztül átjutni, az alján van egy barlangrendszer és ott kellene átmennem. Az első lépésnek fölveszem ezt a palackot. Ez automatice, tehát hogyha lemerülök a víz alá, fölveszem a búvárruhát, ha kijövök a víz alól, akkor lekerül rólam. Csináltam ide egy ilyen rámpát, ilyen bejárat, hogy mert a víz alatt nagyon macerás volt oda jutni a barlanghoz. Hogy tudjam nagyjából, ugye nagyon nehéz lejátni a víz alá, hogy hol van, oda raktam ezt az őrtornyot melléje. A barlang az így néz ki. Lehet látni, hogy az oxigénem szépen lassan fogy. Vannak benne elágazások, cseppkövek, oszlopok. Hát elég kopár és sivár. Hogy is néz az egész ki? Van egy általános, mindig aktívra kell állítani. Mozgathatóra. Ez a viselkedés. Itt található meg. Itt állítunk időt, hogy mennyi ideig legyen elég az oxigénünk. Itt tudunk képet beállítani, hogy milyen legyen a búvár szemüvegünk, vagy azon keresztül kilátható dolgok. Tulajdonképpen ez ennyi. Itt a barlang. Ezt a barlangrendszert a klasszik csomagból mentettem át, hogy másnak ne kelljen ezzel küzdenie, fel fogom tenni a MegaNZ-re, és a leírásba letölthető linket oda fogok tenni a barlang csoporthoz. Egy ilyen labirintust építettem ki, többfele lehet menni. És ugye itt jövök át a falon, és itt jövök ki majd valahol. Na de, hogy ez mégse legyen ennyire sivár. Az eredeti ajnövényzetet kiírtottam. Ezt úgy lehet megtenni, hogy ide jövök, ajnövényzet, radír, följebb állítom, hogy ne olyan apró dolgonként kelljen csinálni, és nyomom a bal gombot, és akkor lehet kiírtani. De ugye létre is lehet hozni. Itt van a növényzet, amit alapból fölrak. Ezeket kiszelegetem, és a többi választékból ilyen vízinövényszerűeket fogok beilleszteni. És csak itt találom rá a víznél bökök egyet. És már itt is van a vízinövényzet. Kicsit inkább kisebbre veszem. Valamint rakok még hozzá halakat. Ez a Max kollekcióban van benne, állatoknál.
Halaknál arra kell vigyázni, van, hogy lerakok egy halat, és egyenletlenek a terepviszonyok, és akkor beleér a talajba, és nem biztos, hogy rendesen fog működni. Itt most ezt rendesen lehet is látni. Akkor mindig rá kell nyomni egy kicsit, és ki kell szedni a tereptárgyból. Ugye itt nagyon állítgatni nem tudunk semmit. Ennél is lehet látni, hogy beleér a talajba. Elég sötét van a barlangban, úgyhogy léptennyomon világításokat kellett eszközölnöm bele. És még ide is teszek az ajnövényzetből. És most végig fogok menni, ezt majd a felvételeken gyorsítottba fog lejátszódni. Látszik, hogy mennyivel több az oxigénem, így, hogy most állítottam. Látszik az ajnövényzet, és gyerünk a barlangba. Hát ez zsákutca volt, másik utat kell keresni. Azt hiszem, megvan a kijárat. Hát itt is vagyok a túloldalon, azt azért bátran megállapíthatjuk, hogy a halakkal fölösleges volt kínlódni, mert egyel se találkoztam. Viszont, hogy azért lehessen halakat látni, szerintem ide az öbölbe teszek egy párat. Nem tudom, hova tűntek, egyszerűen nem jövök rá. Raktam le egy pár halat, úgyhogy most megnézem, hogy a barlang okozta a problémát, hogy nem voltak halak, hogy valami teljesen más jellegű. És itt vannak. Itt úszkálnak.
barlangban viszont nincs egy darab se. Úgyhogy ez okozta a problémát valamiért, nem tudom miért. Ez csak egy egyszerű példa volt a vízi világra, egyébként bármi mást ki lehet találni, ami használható ez ügyben.